Krisztusnak egy egyháza van, és mi ennek az egyháznak vagyunk tagjai. Együtt, egységben tudjuk csak megjeleníteni a világban hitelesen a mi Urunk tanítását. Protestáns sokadalom, ez a szó, hogy sokadalom, azt hirdeti, hogy Isten mindenkit szeret, mindenkit vár, és hogyha sokan vagyunk együtt, akkor ezt hirdethetjük mások felé. Meggyőződésem, hogy sokan szeretjük az Istent, és egyre többen fogjuk szeretni. A protestáns sokadalom rendezvényeire látogatók megismerhetik a közösségeinkben rejlő értékeket, megtapasztalhatják és átélhetik a közös hitalapokra épülő összetartozás örömét. De ami ennél is fontosabb, hogy ezen a napon felekezeteink együtt mutathatnak rá Krisztusra. Az államalapítás ünnepéhez kapcsolódva ünnepeljünk együtt a Budai Várban. A protestáns sokadalom napján kötetlen programok, beszélgetések, koncertek, közös istentisztelet várja a lelki feltöltődésre vágyókat. Szeretettel várunk minden érdeklődőt, barátot és gyülekezetet.